Hogyan győzhetne még kicsi, még nagy ellen? Háborgott a szúvogál. Jól van, akkor Ugi és én beállunk a kicsik csapatába. Így mi Szia. hatan leszünk, a nagyobb pedig csak négyen. Így jó lesz? Jó, egyezett vele mindenki. Hát a tévé. Nem. A mérkőzés Igen. elkezdődött. Vidáman fociztak együtt, észre sem vették, hogy elszaladt a délután. Jó vagy? Adja puszit neki. Puszi? Puszi. Igen, puszi. Hát még puszi. Hát puszit adtál neki. Nyerték a meccset 5-4-re. Puszit adtál neki. De ki az? A kisvilágbodány. Hm.